indítjuk a Patrióta Európa mozgalmunkat. So the deliberate and firm demonstration of the civil will is an important element of reaching our goals, and it is just as important as the good work of the government. Such a demonstration of our civil will was also the Peace March on the 21st of January. And now I would like to announce the latest demonstration of our civil will. Our organization, the Association for Hungarian Civil Cooperation, together with the Civil Alliance Forum and the Civil Cooperation Conference, has launched the Patriotic Europe movement. Felhívással fordulunk minden velünk egyetértő civil szervezethez, magánszemélyhez, hogy csatlakozzanak. Tűzzük ki a mozgalom szimbólumát, a virágot. A szimbólum, a virág lehet valódi gyermekeink, unokáink virágrajzából otthon elkészített kitűző. De elképzelhető, hogy lesz olyan csatlakozó vállalkozó, aki majd virágmotívumos kitűzőket gyárt a mozgalom számára. We are calling upon all the civil organizations and private individuals who agree with our goals to join us. They should pin a flower on their clothes, and this symbol, this flower, it can be a real flower, or it can be a drawing made by our children, or it is also possible that there will be an enterprise joining our movement who is going to produce these pins. A lényeg az, hogy minél többen csatlakozzanak a mozgalmunkhoz. A csatlakozóknak nem kell egyebet tenniük, mint a mellükre kitűzni a virág szimbólumot. Nem az én tisztem, csak megemlítem, hogy az imént említett CÖF és CET több száz civil szervezet nevében csatlakozott a mozgalmunkhoz. Ezért ülünk itt ezen a sajtótájékoztatón együtt. So the main point is that as many people should join our movement as possible, and those who join us have nothing else to do, only to pin the flower on their breast. I would also like to mention that the Civil Alliance Forum and the Civil Cooperation Conference joined us on behalf and representing over several hundreds of NGOs and civil organizations. That's why we are sitting here at this press conference together. Célunk az, hogy megmutassuk, milliókban mérhető azok száma, akik fontosnak tartják értékeinket. Fontosnak tartják, hogy megmutassuk, képesek vagyunk megvédeni közös értékeinket, a haza, Európa érdekeit. Reméljük, nem csak idehaza, hanem külhonban is sok szimpatizánsa lesz mozgalmunknak, a Patrióta Európa mozgalomnak. Our goal is to demonstrate that the number of those who consider our values important can be measured in the millions. These people think it's important to show the world that we are able to protect our common values, the values and interests of Europe and our country. We hope that here in Hungary as well as in other countries there will be a lot of people who sympathize and join our movement, the Patriotic Europe movement. Ez az európai értékeket védő mozgalom élharcosa lehet egy olyan Európai Unió megteremtésének, amely valóban a nemzetek Európája lesz, amelyet nem bürokraták, nem gazdasági és pénzügyi körök határoznak meg, hanem amelyet közös értékeink, a hazaszeretet, a család, az antik és keresztény hagyományaink, az emberi jogok védelme, a társadalmi szolidaritás, a vállalkozás valódi szabadsága, a gazdasági növekedés gyümölcseinek igazságos elosztásába vetett hit, valamint a tiszta természethez, a védett környezethez való jog fémjeleznek. We hope that this new movement can play an important role in creating a new European Union, protecting European values and creating a Europe which will be a true Europe of nations, which will not be determined by bureaucrats and economic and financial circles, but will be marked by our common values, such as the love for one's country, patriotism, family, our antique and Christian traditions, the protection of human rights, social solidarity, and the real freedom of enterprise,
and a faith in the fair distribution of the fruits of economic growth. Mindezeket hirdetve indítjuk át útjára az Patrióta Európa mozgalmunkat. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a Kárpát-medencei népek nyelvén, illetve angolra lefordított változata az asztalnál megtalálható a felhívásunknak. Köszönöm szépen a figyelmet! So, declaring all of these things, we are now launching the Patriotic Europe movement. Dear ladies and gentlemen, you can find the text of our declaration here at the table in the languages of the Carpathian Basin as well as in English and German. Thank you for your attention. Thank you, Mr. László Mészáros. And I think a great proof of this Patriotic Europe movement is the solidarity of the Polish community living in Hungary, which is what Mr. Konrad Sutarski is going to talk about now. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves magyar barátaim! Azért mondom, magyar barátaim, mert én született lengyel vagyok, bár itt élek. Lengyelország, illetve lengyel nemzet és magyar nemzet között mindig különleges kapcsolat volt, már évszázadok óta különös érzelmi kapcsolat volt. Ladies and gentlemen, dear Hungarian friends, I am saying Hungarian friends because although I live here in Hungary, I was born in Poland. Poland and Hungary has had a very distinctive connection, an emotional connection throughout the centuries. Ez jelenleg is látható, és mindjárt erről fogok beszélni részletesebben. Which is still visible today, and I am going to talk about it in detail now. Talán még az elmúlt évben nehéz volt elképzelni, hogy ennyire frontális, széles támadás lesz Magyarország ellen. Perhaps in the last years it was difficult to imagine that there would be such a frontal attack against Hungary. Így Lengyelország, a lengyel nemzet, és inkább már az utolsó hónapokban jobban felfigyelt erre a támadásra. However, in the last few months, even Poland and the Polish people became aware of this attack. Azért jelenleg eléggé széles, egyre szélesebb mozgalom indult el ott ebben a másik országban, Lengyelországban. And therefore also a movement has started, and it is a wide-ranging movement which has started in Poland, in this other country. Csak néhány példa erre. Let me give you a few examples of that. Itt van például az egyik lengyel újságban egy fényképpel lengyelül, de ma fordítom magyarra, a vörös kezekkel a független Magyarországtól. For example, here is a newspaper article which appeared in one of the Polish papers, and the headline says in Polish, take the red hands of the democratic independent Hungary. Azon a napon, amikor itt Magyarországon, Budapesten, január 21-én békemenet volt, Lengyelországban megjelent egy interjú Pröleg Gergellyel, a külügyminisztérium helyettes államtitkárral, amely ugyancsak mutatja, mi a Magyarország érdekei, a valódi érdekek, amelyek az Európában elhangzott, állandóan újból és újból elhangzott félreértésektől mentes. On the same day when the peace march was organized in Budapest, which was the 21st of January, an interview appeared in one of the Polish newspapers with Mr. Gergely Pröleg, who was the State Secretary of the Ministry of Foreign Affairs,
And in this interview, he talked about the real interest of Hungary in order to clear up the misunderstandings and the repeated misrepresentations of the Hungarian situation. Ugyanazon a napon Lengyelországban 4 városban, Varsóban, Poznányban, Lodzban és Gdańskban a Magyarországgal szolidaritási akciók voltak, és ennek szövegét el is küldték a miniszterelnöknek, Orbán Viktornak. On the same day, there were actions organized in 4 cities in Poland, in Warsaw, in Poznan, in Lodz, and in Gdansk. These were solidarity actions, and some declarations were also sent to the Hungarian Prime Minister Viktor Orbán. Mondom ezeket, mert Lengyelországban ugyan jelenleg liberális kormányzat van, de a szolidaritásból az akkor, még a 80-as, 70-es, 80-as években lévő szolidaritási mozgalomból származó liberális kormányzat. Tehát nem kozmopolita, hanem inkább nemzeti érzelmű liberális kormány. And I am saying these things because even though in Poland there is a liberal government in power today, but this liberal government stems from the solidarity movements which was started in the 70s and the 80s. So even though it is a liberal government, it is not a cosmopolitan liberal government, but rather a national liberal government. Ezért a lengyel miniszterelnök Donald Tusk is olyan nyilatkozatot tett, hogy az a támadás, ami Magyarország ellen indult a világon, túlzott és hiszterikus. And therefore, even the Polish Prime Minister Donald Tusk made a statement, and in this he said that the attack that has been launched in the world against Hungary is excessive and hysterical. Ezek a megmozdulások, ezek a támogatási nyilatkozatok mind abból is indulnak, hogy a lengyelek még a mai napig jól emlékeznek arra, hogy 1939-ben Magyarország elfogadott több mint 100 000 lengyel menekültet abban az olyan helyzetben, amikor szövetséges volt Németországgal, amely megtámadta Lengyelországot is. Mégis a Németországnak ellenállt. And these actions and these supportive statements also stem from the sentiment which the Polish people had towards Hungary, because the Poles still remember very well the situation in 1939 when Hungary admitted over 100,000 Polish refugees who came fleeing from the German invaders, and at that time Hungary was an ally with Germany, but still admitted these Polish refugees. És hasonlóképpen jól emlékeznek lengyelek, hogy 1956-ban is egymás mellett indultunk el a felszabadulás irányába. And the Polish people also remember that in 1956 we joined forces, the two nations joined forces together and started on the way of liberation. Most viszont elolvasok egy rövid nyilatkozatot, amely kis meglepetést is hoz. And now I am going to read out a short statement which will come as a little surprise. Tudniillik, az egyik lengyel folyóirat, Gazeta Polska, vagyis lengyel újság. Ez varsói országos kiterjedésű folyóirat. Egy mozgalmat indított el. It is one of the Polish newspapers, Gazeta Polska, which is published in Warsaw. It started a nationwide movement. Én ezt lengyel nyelven kaptam meg, de itt van,
de már magyarra már le van fordítva, és ennek részleteit, 2 részletet fogok elolvasni. I received it in Polish, but it is already translated into Hungarian, so now I am going to read out 2 excerpts from it. A Varsói Gazeta Polska heti lap klubjai, tudniillik ennek a újságnak az ország területén több mint 260 klubja van. Akkor a Varsói Gazeta Polska heti lap klubjai március 15-ére nagy menetet szerveznek Magyarországra, Budapestre. The clubs of the weekly magazine Gazeta Polska published in Warsaw, because this weekly newspaper has over 260 clubs all over the world. So these clubs organize a great march to Budapest on the 15th of March. Tanúságot teszünk a 2 nép barátságáról, és arról, hogy támogatjuk Magyarországot és Orbán Viktor miniszterelnök úr politikáját. We bear witness of the friendship of the 2 countries, the 2 nations, and also of the fact that we support Hungary and we support the policies of Prime Minister Orbán. Minden lengyel embert, minden nemzeti érzelmű szervezetet felhívunk, hogy csatlakozzanak hozzánk. Kérem, hogy mindenki értesítse erről az ismerőseit és barátait. We call upon all the Polish people and all the organizations with national sentiments to join us, and we also ask everybody to bring their friends and relatives. Utazzunk együtt, hadd lássa Európa, hogy mi lengyelek nem hagyjuk cserben Magyarországot, hogy gondolunk barátainkra, a magyarokra, és nem feledjük őket. Hadd töprengjen el a balliberális Európa, mielőtt újra megpróbálná megalázni a büszke magyarokat. Cselekedjünk! Let's travel together. Let Europe see that we, the Polish people, will not leave Hungary alone. We think of our friends, the Hungarians, and we won't forget them. Let the left liberal Europe contemplate before it tries to humiliate the proud Hungarians again. Let's act. A mostani törekvésekből, az eddigi cselekvésekből az tűnik ki, hogy akár több mint 1000 lengyel ide fog érkezni március 15-ére. As for the current situation, it now seems that there will be over 1,000 Polish people arriving in Hungary on the 15th of March. És még egy felhívás, amely Lengyelországban hangzott el, és terjed ott, a következő szövegű. A Gazeta Polska codziennie újság, vagyis a Gazeta Polska napilapja, magyar árukat vásárolunk, felhívással, elnevezéssel akciót kezdeményezett. And another call for action which is now spreading in Poland is the following. Gazeta Polska Codziennie, which is the daily edition of Gazeta Polska, has launched an action saying we are buying Hungarian products. Ezek után úgy gondolom, hogy Lengyelország is fog csatlakozni, lengyel nemzet, magyar barát és a szuverenitás védő lengyel ember lesz abban a mozgalomban, amelyet itt indul el, mint patriota mozgalom, európai patriota mozgalom. Gondolom, a lengyelek is benne lesznek. Köszönöm szépen!
Union will join our Hungarian friends, the Polish people supporting the sovereignty of another friendly nation will also join the patriotic movement. Thank you. A hozzászólást is, és ennek megszállásaképpen felkérném Huszár Lászlót, hogy kik azok a nemzetiségek, illetve kik azok a kis magyar nemzeti közösségek, amelyek még csatlakoznának az Európa Patrióta mozgalomhoz. Thank you very much, Dr. Konrad Sutarski. And now I would like to give the floor to Mr. László Huszár to talk about which other Hungarian national communities are going to join the Patriotic Europe movement. Tisztelt Hölgyeim, Uraim! A szlovákia-magyar civilek kapcsolatrendszerének a továbbszélesítése a beszámolóm, előadásom címe, és lehet, hogy ez a kezdetben kakuktojásként tekinthető ebben a témában, de azt gondolom, hogy az közös Európa, az Európa mint közös múlt, mint közös történelem és közös tudástár jelenti számunkra jelenben azt, a történelmi múlt tapasztalatait összegezve, hogy hogyan tudunk előre lépni, hogyan tudunk megszabadulni az elmúlt évtizedek, tehát durván a 20. század közepétől a mai napig, hogyan tudunk megszabadulni ennek az időszaknak attól a nyomásától, attól a lelki-szellemi nyomásától, amely eddig ért bennünket. Ha csak azt vesszük, hogy a 17.-18. században, beszéljek csak Földvidékről, Szepsi-Csombor Márton vagy Szent Simonár Albert, akik a magyar történelem, magyar irodalomnak jeles alakjaiként tanulni mentek Európába, hogy abból a tudástárból merítve visszajövén a hazát, a nemzetet építsék, a magyar szellemiséget építsék. Igen, bocs. Ladies and gentlemen, I am going to talk about how